Hát aki nem ismeri Csopakkat, annak szeretném elmondani, hogy egy 2000-es kis település, Almádi, Balatonfüred és Veszprém háromszögben, Balaton parton. Elsősorban borászattunk, és az idegenforgalom az, ami meghatározza a mi életünket. Kiváló borvidék vagyunk, kiváló csopaki olasz rizlinggel, nagyon sok jó borásszal és szép pincével. Mindenkinek ajánlom, hogy a horgászat mellett azért mindenféleképpen próbálja ki. Sok épített örökségünk van, érdemes felkeresni a Nemzeti Parknak a központját. Itt van Csopakon egy kastély, egy gyönyörű parkkal, ahol egy tanösvény van. Van a Ranolder kastélyunk is, előtt az olasz rizling tanösvénnyel, ahol épp a szőlők között lehet végig sétálni egészen Paloznakig, egy 2 kilométeres séta, de fel lehet sétálni a kilátóig is, ez egy gyönyörű kilátónk van. El lehet menni a Plulmalomhoz, a Templomromhoz, a Csonkatoronyhoz. Érdemes végignézni, hogy Csopakon rengeteg olyan lehetőség van, amit szabad időben fel lehet keresni, és nem szabad kihagyni azokat a régi pincéket, több mint 200 éves pincéket is, amiben nem csak a bort lehet megkóstolni, hanem magában építészetileg is el lehet csodálkozni az akkori kőműveseken, hogy miket tudtak építeni. Nyáron a fürdőzők veszik birtokba a strandot, ősztől tavaszig pedig a horgászoké a főszerep. Én úgy látom, hogy aki komolyan veszi a horgászatot, az meg is tudja fogni a kívánt halat, és nagyon remélem, hogy ez sokáig így is marad. Ilyen rendezvény még nálunk nem volt, és hát én nagyon remélem, hogy rengeteg halat fognak fogni itt a versenyzők, hiszen akkor a településünknek is a jó hírét fogják vinni, és nem csak a borról, meg az idegenforgalomról, a nyári vendégekről leszünk híresek, hanem a horgászatunkról és a halfogási lehetőségről.